Nem tud Pista hagyni, mi megyünk utána. Ja, ezt még megbánja, hogy kicseszhet velünk. Megyünk utána, és a tyúkokat elvisszük, ami a miénk. Szerinted kicseszett velünk, hogy el akart menni elutazni valahova? Ja, az a mocskos tyúkrabló. Vigyázz, mi sietünk tyúkok után. Pista. Ez Pista emberő. Ja, és Pista meg fog szökni, szóval siess, és annyi még jó, hogy ilyen jó verdád van. De gyorsan. Megjavítottuk az autót, mert nem működött. Most már gyorsabb lesz. Jaja. Azt mondtam jaja. Arra gondoltam, hogy jaja. Milyen jaja? Tóré? Nézted tegnap a meccsöt? Ja, 4-0 lett, az olaszok kikaptok. tudtam én, hogy szarrá fogják verni őket. Az, spanyolok a legjobbak. Super Torres legyőzte őket. Meg Super Mata, meg Super Silva, Pontosan. meg Super Alba. No de most a lényegre. A tyúkok. A tyúkok kakasok ellen nyerni fognak. 2-0-ra. Azt tippeled te is? Valószínűleg. A rohadék Pista. Ja, ő lesz a bíró. Majd megdöglik ő még. Igen, mert reklamálni fognak a tyúkok. Mindig is reklamáltok. El vannak kényeztetve. Jaja, mi kényeztettük el őket. No, a luxus tanyánkon. No, ma mindjárt ott leszünk. Csak éppen nem kellett a őrökre, és akkor ellopta a Pistáék. Jó Istenem, azért, hogy a kakas FC nyerjön. Ja. Nem megy bele a lyukba. Hát túl kicsi a lyuk. Pista, gyere velem, gyere! Gyere velem, Józsi. Ó. Hé, mit csináltok itt? Hol vannak a tyúkok? Miért nem jöttél utánunk, te mocsok? Ja, én akartam menni a hegyre, csak hát az történt, hogy defektet kapott a villamos. Villamos ezért ilyen hülye nem vagyok én, hol vannak a tyúkok? Na jó, bevallom, én ki akartam cseszni veletek, és ma fogok menni Vegasba. És vittem volna a tyúkjaitokat. Hallott, Sanyi, vigyél sört! Jó van, viszek ma, nem mond mit kell vinnem. Most miattad neki mentem ennek a izének. De persze a tyúkok a legfontosabbak, hallott Pista, hol vannak? Ó, mindjárt odaadom őket, csak várjatok egy kicsit. És a sört azt semmiképpen ne vigyétek el, azt kell Vegasba. Te loptad a tyúkjainkat, szóval viszünk azt is. Szentség itt neki. Mi ma? Megölünk és elviszük a tyúkjaitokat és mindjárt rosszabb lesz. Na, hol vannak? És hol vannak? Hát mindjárt csak ott vannak a szekrénybe. Vedd ki! Oké. Oda letettem őket a padlóra. Hova? Mögötted. Mögöttem? Igen. Ott vannak, látom, gyertek tyúkok. No, ez az, megvannak a tyúkok. Azaz, megvannak. Na, gyertek. No, vetettük. Szentség itt sörnek meg nincs hely, basszus, pedig az is fontos volna. Kabátomba van. Ja, akkor jó. 8 darab. Nem lesz olyan elég. Egy szavacskát mondok neked. Hülye vagy. De hát sör az fontos. Te vagy a fontos, nem én. Jó, hát fontos vagyok, az egy dolog. De én még fontosabb. Már. Ha nem lennék én, akkor a tyúkok már nem lennének meg, mert én múltkor elintéztem, hogy hozzá a hegyre, nem ott, de most ide mentünk utána. Te nem tudnád ki a Pista, nem tudod ki vagy a tyúkokra, nem tud semmit, mert te hülye vagy. Amikor én vagyok itt a legbefolyásosabb paraszta egész várodban, minden az enyém. Pásza, az az enyém. Én kaptam az apámtól, mondta nekem, hogy minden az enyém, és te tudod mit kapsz? Egy büdös vasat se. Szart se. Tyúkszart se. Tudod mit? Én itt mindjárt kiütetlek, ha azt akarod.
kocsmák, meg a tanyák az enyémek. A tanyák az enyém, meg tiéd a kocsmák. Hát de a tanyák, és én mondom neked, hogy a nagyobb szöges drótot vegyük, és tegyünk őröket a tyúkokhoz, de De nem segítette, olyan bamba őröket tettél a tyúkokhoz, hogy be. Hát de azokat te ajánlod, én mondtam, hogy a izéket, a macsókat tegyük oda. Azokat nem én ajánlottam. Macsókat azokat én ajánlottam. Te ajánlottad azokat a büdös Pista embereit. Na jó, de hát vodka adás alatt, de legalább tudtam teleportálni, de képzeld el, hogy a szöges drótból én ajánlottam a nagyobbat. Te azt mondtad, hogy nem kell. Ha ott lennének azok a jobb őrök, nem is küldene. Hát az lehet, jó, akkor legalább ott már mindegy, megvannak a tyúkok, minden happy end. Nem happy end, mert te hülye balfék vagy. Hát nekem ez a dolgom. Istenem, ekkora hülyét még nem láttam, mint te vagy. Így hadlok. No, gyere. Ne szögdeljé! Miért nem? Tornám vagy? Igen. Pásza! Orbán tanított engömöt. Hát engem is. Ibujáknak hívott minket. Ja. Egyébként elég tönt van itt mostanában. Aha, én is észrevettem. De menj a picsába! No, gyorsan be a autószervizbe! Jenő, itt van Jenő!